Technikai szünet, jó? Aha, most már jó. Sziasztok, folytassuk a fantasy pályát, ilyen is rég volt már, itt az ideje, tényleg még címe sincsen, nem baj, egyszer az is lesz. Most előre kitaláltam, mit fogunk csinálni, úgyhogy király, ezzel se húzom az időt. Keresek is közben neki egy helyet. Ugye az első két részben... Oda mondjuk... sziklás helyen képzeltem el. Szóval az első két részben ugye a beszélgetés mutatta meg, hogy hogyan lehet komoly küldetés felvevősdít csinálni. Az tök jónak néz ki. Használjátok bátran, egészséggel. Érdekes. Most pedig nem egy fontos dolgot, egy ilyen félreeső dolgot, tehát hogy is mondjam, tehát egy ilyen rejtett ládát fogunk csinálni, de nem akármilyet, amihez rejtvénnyel lehet hozzájutni. Ez érdekes képződmény. Amihez rejtvénnyel lehet hozzájutni. Ilyen kirakószerű rejtvény lesz. Csak ezt így megcsinálom. Jó. Hát akár lehetne ez a terem is, mondjuk egy ilyen kincses kamrát kinyit, vagy ilyesmi. Vagy legyen itt. Legyen itt. Jó. Ezt így lezárom. Így. Így. És akkor én most úgy képzelem, hogy itt lesz egy hopper, illetve dropper. Ennek majd lecserélem a textúráját, láda lesz, amit hát biztos láttátok már, aki szokott játszani a kalandpályámban, az látta, hogy leszoktam cserélni ilyen dobozra, hát ez mégiscsak jobban néz ki. És ide kell majd a tárgyakat, tárgyak lesznek benne, de majd jó sorrendbe kell őket pakolni, és akkor jó lesz. És lehet, hogy kell mellé egy gomb is. Igen, itt lesz egy gomb is. Egy faggomb, hogy látszódjon, és azt kell megnyomni, hogyha megvan a tipp. Jó, mondjuk így lesz. Hát most ilyen dropper textúrával lesz, nem baj. És ez indítja majd el az ellenőrzést. Na most, hogy milyen tárgyak legyenek, valami nem túl értékes, így hogy ne elvigye a játékos. Nem az a cél, akár lehetnének magok is. De legyen papír. Ja, legyen papír. Úgyhogy szerintem én ezt így kommandokba írom. És, opa. És az lesz a lényeg, hogy a papíroknak más felirata lesz, és abból kell kirakni valamit. Jó, display, name. És akkor mindegyiknek más lesz a neve. Így, né? Na, de hogy milyen? Gondoltam arra, hogy egy mondatot vagy verset kell összerakni jó sorrendbe. Mondjuk legyen egy olyan, hogy itt van egy járat. Úgy. És akkor itt lesznek blokkok. Különböző blokkok. 9 különböző blokk. És... vagy csak színek? Ja, legyenek csak színek. És akkor a színeket kell lemásolni ugyanígy. Tehát... jó, hát nem az évszázad rejtvénye, de a lényeg, hogy így ilyen félreeső helyen van, úgyhogy körül kell nézni, hogy megtalálja az ember, de... nem az a lényeg lesz, hogy kihívás legyen. Na hát ez vicces, igen, a piros meg a narancs így nem nagyon látszik, valahogy kicsit több fényt kéne behozni. De úgy, hogy ne legyen nagyon feltűnő ez a szárny. Mondjuk, ha csinálok ide egy ilyen villanyt. Puff, és akkor jobban fog látszódni, de amikor még nincs itt a játékos, akkor ugye sötétben lesz, és akkor nem fogja annyira vonzani a figyelmet. Nem fog vonzódni a figyelemhez. Úgy. És akkor most ezt nekem le kéne gyártani. Gyorsan legyártjuk. Na igen, két nyelvűre tervezem a játékot, most jut eszembe, úgyhogy ezt úgy fogom csinálni, hogy az angol lesz a névben, és a leírásban pedig a magyar. Így. Na, gyorsan legyártam. Igazán semmiség. Egyébként csak annyi lesz a lényeg, mindegyik színnel ezt fogom csinálni, hogy ideírom, hogy mondjuk black, tehát fekete, angolul, ide pedig magyarul fekete. És akkor tök jó. Na, megvannak a színek.
felvettem ugyanazokat. Jó. És akkor most azt csinálom, az az első dolgom, hogy valahova... Hát mondjuk ide, így elrejtem a másolatukat, mert ha illetően kitörlöm magamtól, akkor hát nem fogom még egyszer megcsinálni ezt. Így. Görgőbe kattintok rá. Ott, aki kérdezte, hogy én hogy csinálom ezt, hogy lemásolom a tárgyakat. Középső gomba kell rákattintani. Jó, tök menő. Jó. Van biztonsági másolat a tárgyakról. Jó. Még ez fölösleges volt így. Ó, de kényelmetlen helyre raktam azt a ládát. Ej, de arrébb kéne rakni, de rossz. Hát igen. Na mindegy most már. Most egy fokkal jobb helyen van. Na, úgyhogy ha megnyomom a gombot, akkor ez majd itt küldi a jelet. Igazából egyetlen command block lesz az egész. Hogy az a sorrend, amit kértünk, vagy nem az. De ezt lehet úgy is csinálni, hogy ugye van az a... Na, nem jut eszembe hirtelen a... Test for blocks. Ugye van a test for block, itt az MBT-jét teszelem egy blokknak, és a test for blocks, amivel összehasonlítok két blokkot. Tulajdonképpen ennél még egyszerűbb is ez, igen. Egyszerűbb, mint a test for block. Most végigmehetnék az összes szloton, hogy itt van a piros nevű papír, meg itt van a... Mondjuk itt pont a fekete volt, jó. Tehát itt van a fekete nevű papír, itt van a fehér nevű papír, és így tovább. Vagy azt sem, hogy összehasonlítom. Elmondom, hogy mi a különbség a kettő között, mikor jobb használni melyiket. Hát ilyen esetben, amikor tuti mindegyiken egy hely van, meg tuti a sorrend, meg ilyesmi, tehát hogy minden tuti, akkor ezt jó használni. Tehát, hogy nincsen más megoldás. Ha mondjuk a küldetés tárgyat kéne ide beraknom, akkor már nem lenne szerencsés, mondjuk ha egy tárgyról lenne szó, mert ki tudja melyik szlotba rakja, és akkor már nem fog egyezni a kettőnek az MBT-je. Vagy ha mondjuk több tárgy kell, és mondjuk 4 darab valami kell, és hát az mondjuk hagyján, hogy rak abba a szlotba is, de mi van, hogyha többi szlotba rak, és akkor ez, ha így vannak szétszórva a papírok, az nem ugyanaz, mint ha egy szloton lenne, hoppá, 4. Tehát értitek, tehát attól függ, hogy most olyan dologról van szó, ami többféle lehet, vagy nem. Az elrendezése. De itt egyetlen megoldás van, úgyhogy ez nem lesz para. Amire oda kell figyelni, hogy a blokkoknak nem csak a tartalmuk, ha ilyen tárolóról van szó, hanem az állásának is ugyanannak kell lennie. Azaz, ez most így erre áll, ez meg erre áll. Tök mindegy, hogy ugyanaz van-e bennük. Nem fognak stimmelni, mert ez másfelé néz, tehát nem ugyanolyan blokk, tehát teljesen ugyanolyannak meg kell lenniük. Úgyhogy ezt most így csont alá rakom a helyes megoldást, amit nem tudok fejből. Sárga és zöld, és akkor remélem jól csináltam. Ja, ezt a kapcsolom, itt felejtem. Jó. Azt nézem, hogyha így bejövök, akkor nagyon feltűnő. Hát egy kicsit az, hogy ott barna, meg sötétség. Hát nem baj, itt nem lesz olyan értékes tudsz akkor. Itt is fél blokkok vannak. Na, és akkor ugyanezt az elrendezést. Ide is. Zsír, tehát ez a helyes megoldás. És akkor ide pedig össze-vissza, ide rakom ezt. Jó, itt pedig össze-vissza vannak. És akkor már csak annyi a dolgom. A reston tudszokat mindig szeretem más blokkra rakni. Mindjárt mondom miért. Csak kiválasztok egyet. Legyen arany. Itt a fehér, ez jó. Szoktam ezt is használni. Szóval azért szeretem más blokkra rakni őket, mert ha mondjuk itt terep rendezni kell, mondjuk akarok itt csinál közelbe egy barlangot, és hát véletlenül belejelölöm a resztó rendszert is, hát akkor az eléggé kellemetlen, hogyha megírom a parancsot, hogy cserélje le az összes követ levegőre, és akkor ezt a követ is, amin a komparátor lesz, lecseréli, és akkor repül. Szóval ebbe kell a test for blocks. A legegyszerűbb úgy, hogy ide ráviszem a célkeresztet per test for blocks tab, így ez a kezdő koordináta,
aztán a területnek a végkoordinátája, az történetesen ugyanaz, mivel egy blokkról van szó, tehát megint tab, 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 innentől idáig, tehát ez az egy blokk, enter, ilyenkor hibát ír ki, mert ez így nem helyes, de megmarad a cseten. És akkor ráviszem, hogy mivel hasonlítsa össze, pontosabban annak a kezdő koordinátája, az pedig ugye hát maga a blokk lesz, megint tab, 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 enter, ő is nem egyeznek, ja persze, hogy nem egyeznek, meg jó, hogy nem egyeznek, igen, Ctrl-C, ja igen, Ctrl-A, amivel mindenki, és Ctrl-C. Sokszor szokták kérdezgetni, hogy mik ezek a gombok, amikkel ilyen másolásokat csinálok. Enter. Jó. És ha megnyom a gombot, akkor ugye nem világít a komparátor, majd ha úgy rendezem. De lehet, hogy inkább másolni fogom, mert nem fog szórakozni a tárgyakkal. És ez mondjuk kinyit. Itt kinyitja ezt a termet, így. Tehát ezt a két blokkot kéne kitörni itt. Tehát megint ráviszem a célkeresztet az egyikre, fill, tab, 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 ugye a kezdő koordináta enter, másikra előhozom a csetet, egy fölfelé gomb, ugye az előző parancs, megint tab, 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 aztán tab, Minecraft, R, és kész is a parancs, Ctrl-A, Ctrl-C, le is fut, tökéletes, mehet ide, hát ez tényleg nagy videó lesz, két parancsot mutattam. De akkor is látjátok, hogy milyen egyszerűen tök jó kis rejtvényt össze lehet hozni. Gyakorlatilag kész is, annyi még, hogy innen sem nagyon látszódjon ez a restore rendszer. Úgyhogy mondhatni használjátok egészséggel, ugye be kell rendezni. Biztos lesz olyan része ennek a videónak, amikor mutatok egy kis szépítkezést, de az nem most lesz. Így. Így ennyi elég is egyébként, tehát nem kit agyon magyarázni, ugyanakkor szerintem értelmes rejtvény. Tehát aki kicsit körülnéz, akkor megérti, mi van, és akkor kipróbálom. Nem mindegy, szóval én elégedett vagyok ezzel a rejtvénnyel. Most azt akarom kipróbálni, mi van, hogyha ugyanaz a kettő. Most azt fogom csinálni, hogy lemásolom ezt, lenyomom a kontrollt, és megnyomom a görgőt. És akkor ott látjátok, hogy ilyenkor ott van egy plusz MBT, azaz ha lerakom ezt a blokkot, benne vannak már a cuccok. Csak az, hogy ne kell megint ilyen kevertet csinálni. És most az alsót is ugyanígy lemásolom. Ctrl görgő. Most ugyanarra a helyre nyomtam, úgyhogy most itt nem volt változás. Na igen, az lesz gáz, hogyha ezt kiütöm, akkor mindegy, legkisebb. És akkor odarakom, és akkor most melyik sorrendben vannak. Hát aki megjegyezte, az tudja ellenőrizni. Igen. És ha most megnyom, akkor kinyílik a kapu. Jó, nem a helyes megoldás lesz itt, úgyhogy vissza ehhez, másolás. Ide. Igen, megint össze-vissza vannak. Na, oké, a következő dolog. Most ezt itt megépítettük, tök jó. Vissza az egész, mehetünk, elégedettek vagyunk, de nem. Ugyanis még mindig világít a komparátor. Na, ezért szoktam olyanokat csinálni, hogy ugye ide alá még egy command block, ami ezt itt kikapcsolja, úgymond. Hát valójában a command blockra mutat rá. Úgyhogy ezt most meg is csinálom. Hát ha esetleg még egyszer tesztelném és elfelejteném ezt visszakapcsolni, úgyhogy azért szeretek ilyeneket csinálni. Ez egy block data lesz, milyen közel most nem szórakozok a koordinátákkal. Itt látom, hogy a kék koordináta, tehát a kék nyíl, vagy a kék vonal mutat felé, azaz a Z-tengely, és pozitív irányba. Plusz 2, és ugye egyel följebb van, úgyhogy itt plusz 1. Tehát most erre a command blockra mutatunk rá, és azt mondjuk, hogy ennek a szóvalak, igen, success countja legyen 0. Ez a success count azt mondja meg, hogy mekkora erősségű jelet küld. És akkor én most azt mondtam, hogy nullásat küldjön. Csak ezt le tudom futtatni. Csak egy sima blokk frissítés elég volt, király. Akkor most itt, most ha kitöröltem, mindegy, tehát most az történne, hogy ha sikeresen lefutna, jelet küldene mindkettőnek, az egyik kiütne a falat, ez pedig hát visszaállítaná, mint a parancs lefutása előtt. Tehát tulajdonképpen egy reset. Jó, de most nem nyomogatom. Na jó, mégis. Jó, úgyhogy csináltunk egy ilyet. Ja, jutalom az nincs benne, igen, de az majd egyszer az is lesz benne. Szóval most néztünk egy ilyen kis egyszerű rendszert, ami szerintem menő. Lehet, hogy a következő részben pont egy olyan lesz, hogy miért előnyösebb a block data, mint ez az összehasonlítós. Ennél a rejtvényi, ez volt a kényelmesebb megcsinálni, mert itt
nincs nagy vasszisz, de azt nem lehet egyszerre majd 5 papírt ide rakni, és akkor jaj, de hát 3 vagy 2 papír van, ott ugye a neve a lényeg. Tehát itt nincsen ilyen. Itt egy megoldás van, na azt akarom mondani. Jó. Hát akkor nem tudom, mikor lesz a következő rész. Tényleg nem tudom megmondani. De majd lesz, még nincs vége. Ó, még bőven nincs vége. Hatalmas ez a pálya. A kézikönyv óvjam.